A Batthyány család évszázados múltra tekint vissza. Történetiségük és történelmiségük a jelenkor kontextusában is jól értelmezhető. Értékeik, céljaik, üzeneteik egyetemesek és örökérvényűek. Tagjainak cselekedetei ma is példaértékűek. A Batthyány családnak a jelmondata, hogy fidelitatet fortitudine, hogy hűséggel és bátorsággal. Ennek a családnak a múltjában az ember nem talál foltokat, hanem olyan családról van szó, amely méltó volt a maga címeréhez, ugye a fiát envérével tápláló pelikánhoz, mind a család vonatkozásában, mind pedig a nemzet vonatkozásában. Végre őszintén is nyíltan lehet arról beszélni, hogy azt az ősi erőt, amit én kaptam a gyökereimtől, tovább viszem. És ez gyönyörűen csinálja a Batthyány család és az örökösök is. Évszázadokon keresztül a génjükben benne van, kérem szépen, a becsület, a hazáért élni vagy halni. És ez nem múlik el, ez mára is érvényes. Az én ősemnek egy nagy része, aki számít mondjuk, büszke lenne, hogy én visszajöttem Magyarországra, és hogy itt újra életet élek, és hogy segítettem az országnak. A haza mindig számíthatott a Batthyányiak hősiességére, kitartására és önfeláldozására. A Mohácsi csatában épp úgy, mint az 1848-as forradalomban és szabadságharcban, vagy éppen a rendszerváltáskor. Ma a Magyar Batthyányi Alapítvány viszi tovább a család szellemi örökségét és közéleti szerepvállalását, amelyet Batthyány Ádám 2016-ban hozott létre. Magyarország első felelős miniszterelnöke, az 1849-ben mártír halált halt gróf Batthyány Lajos és felesége, gróf Zichy Antónia emléke előtt tisztelegve díjat is alapítottak, amelyet jelenünk arra méltó példaképeinek ítélnek oda. De a jelent múltunk határozza meg, amely nélkül nincs jövőnk sem. Ezért is érdemes megismerni a Batthyányiak évszázadokon átívelő történetét. A Batthyányi családnak a története összefor a magyar nemzetnek a történetével. Őrsvezérre vezetik vissza a családfa kutatók a Batthyányi családot. Az első Batthyány volt a Batthyány Katalin. Körülök a férje volt egy őrs Miske, és az ő fia átment az ős nevében a Batthyány névhez. Innentől az 1300-as évek közepétől hívták tehát Batthyányinak a familiát, amely a 15. századtól folyamatosan jelesebbnél jelesebb személyiségeket adott Magyarországnak. Töretlenül, gyakorlatilag a 20. századig bezárólag, hogy boldoggá avatták Batthyány Strattmann Lászlót. Minden évszázadban több olyan kivágló és kimagasló személyiséget termelt ki, akik nádorok voltak, érsekek, püspökök, dunántúli főkapitányok, horvát szlavón bánok, és még kiváló mecénások. Tehát csupa-csupa kiválóság, és hát hatalmas birtokokkal is rendelkeztek. Tehát, hogyha megnézzük a magyar történelmi családokat, szinte az ő kezdetüktől, ugye egészen a mai napig, hát ez a legnagyobb. Az első világ büszkodik, ez a Batthyány Boldizsár, az első Boldizsár, aki a Mátyás királynak dolgozott, jó barátja volt neki is, és aki 1500-on kapott a címerünket. Ő volt nagykövet Lengyelországban, utána Boszniai bán többször, és Szlavóniai bán. Házasan keresztül kapott egy nagy birtokot Szlavóniában. Mi Szlavóniában éltünk ebben az időben. A Batthyány család tagjai közül első Ferenc volt az első főnemes, aki a Mohácsi csatában vitézkedett. Harmadik Boldizsár pedig a 16. században az ország legműveltebb főúrának számított, aki 8 nyelven beszélt, és udvara a humanista művelődés központja lett. Ebben az időszakban azonban Magyarország felett sötét felhők gyülekeztek. Ez a 16-17. Század, ugye ez a
a magyar nemzet és a magyar királyság szó szerint élethalál harca az Oszmán Birodalom ellen. A megmaradásunk függött ettől, és hát a megmaradásunknak ugye az egyik oszlopos tagja, Batthyány első Ádám, dunántúli főkapitány és Kanizsa ellen vetett végvidéki főkapitány. De egyébként az őse már ott volt Mohácsnál is. A mohácsi csatában ő vezette a jobb szárnyat. De ezután is hasonlóan jelentős egyéniségek következtek a Batthyányiak sorában. Károly az osztrák örökösödési háborúban a császári csapatok parancsnoka, a Habsburg ház egyik megmentője volt. 1748-tól pedig ő irányította a későbbi II. József és II. Lipót nevelését, amiért megkapta a hercegi címet. Batthyány Lajos Ernő utolsó nemzeti nádorunk volt, aki többek között az országos levéltár megalapításában is részt vett, a körmendi várat pedig barokk stílusú kastéllyá építette át. De ugorjunk a 19. századba a nagy mecénás Batthyány Fülöp herceg alakjához. Mindig azt tanuljuk, hogy Széchenyi István, aki a Magyar Tudományos Akadémiát megalapította és megálmodta. Igen, ő ezt megálmodta, de mellé, maga mellé más történelmi családok nagy személyei is álltak. Így például a Batthyány családból Batthyány Fülöp herceg és az ő testvére Batthyány József. És ők be is fizették ezt a 40 ezer és 10 ezer aranykorona összeget. Hosszan sorolhatnánk még, hogy a Batthyányiak milyen szellemi és épített örökséget, köztük várakat, templomokat, műalkotásokat hagytak az utókorra. Mégis talán legfontosabb hagyatékuk az első független magyar kormány mártír halált halt miniszterelnöke, gróf Batthyány Lajos emlékezete volt, akit a 48-as szabadságharc leverése után végeztek ki. Batthyány Lajos ennek az időszaknak az egyik legmeghatározóbb és az egyik legjelentősebb személyisége, aki ennek ellenére nagyon hosszú időn keresztül ilyen históriai félárnyékba szorult Kossuth Lajos vagy Széchenyi István mögött, holott a történeti teljesítménye az az övék mértékével mérhető. Amikor Pest felé 1849 áprilisában jönnek ugye a magyar honvédsereg, és vissza akarják foglalni, akkor elviszik a már letartóztatott foglyokat, többek között ugye Batthyány Lajost is. És akkor a felesége könyörög neki, Zicsi Antónia, hogy mindent előkészített, szökjön meg. És akkor a következő a válasz. Jó karddal, lovon, igen, de asszony háta mögé bújva soha. Na most ebbe benne van ugye az álhatatosság és a vitézi akarat, tehát a hősiesség. Batthyány Ádám, a Magyar Batthyány Alapítvány létrehozója ezt a szellemiséget akarta továbbvinni, és azért települt haza Ausztriából, ahol addig élt, mert úgy érezte, küldetése van itt. A rendszerváltáskor Antal József miniszterelnök tanácsadója lett. Arról is mesél, a közjóért tenni akarás mellett mi volt közös benne és gróf Batthyány Lajosban. Mind a kettőt nem beszéltünk magyarul. Lajos tanult magyar a feleségétől, úgy, mint én. Még Ausztriában éltem, én egy osztrák Batthyány voltam. Hát az én osztrák rokonságom, 8 unokatestvér, 8 unokaöccse is, egy se beszél magyarul. De mindenki érzi, hogy magyar. Az én anyám Windischgrätz, a nagy Windischgrätznek a dédunokája, és azért én tőle nem sokat tanultam, őszintén mondom, apám sem nagyon sokat. Én, amit én tudom a családomról és a Magyarországról, ezt egy nagybácsitől tanultam, Józsi bácsi, aki Rábabátyánban élt, és ő magyarázta nekem, mi, ki vagyunk mi, és miért fontos, mi az országnak és az ország nekünk. Én időtem Magyarországról, 90-ben, egy szót sem nem beszéltem magyarul. Az a Jóskának voltam tanácsadója és nagykövet, de mi csak németül beszéltünk. És a Jóska mondta nekem, figyelj, ez nem megy, egy Batthyányiak kell magyarul beszélni.
Felesége életében már gyermekkorától a nemzet és a haza számítottak a legfontosabb értékeknek, később pedagógusként pedig az anyanyelv ápolása. Ezért is csodálja gróf Batthyány Lajos özvegyét, Zichy Antóniát, akivel, ha lenne lehetősége az időutazásra, szívesen találkozna. Fantasztikus lehetett az a küzdelem, ahogy ő abban a világban a magyar értékeket megtestesítette. Az az erő, hogy egyedül volt, például a gyászában. Az az erő, hogy özvegyasszony lett, gyermekei árvák lettek, de mégis az a hit, ami neki erőt adott. Megalapította a Magyar Gazdaasszonyok Országos Egyesületét harmadmagával, pontosan azért, hogy segítsen az özvegyeknek és az árváknak. Zichy Antónia nem csak a szerencsében volt nagy, hanem a szerencsétlenségben is nagy volt. Ugye tudjuk, hogy a férjének a mártír halála után mindent megtett az ő emlékének az ápolására. Hosszú időre elhagyta Magyarországot, illetve a Habsburg Birodalom területét. Gondoskodott a gyermekei neveltetéséről, és gondoskodott arról, hogy az emigrációba szorult egykori harcostársai a férjének, azok, ha kell, akkor valamifajta támogatásban részesüljenek. És 1867-ben, amikor bekövetkezik a nemzet, illetve az uralkodó első Ferenc József, aki ugye felelős volt a férjének a haláláért, a kiegyezése, akkor Zichy Antónia azon kevesek közé tartozott, aki nem volt hajlandó megbékélni a férje gyilkosával. Jellemző ugye, hogy a koronázás napján nem volt hajlandó kivilágítatni a házát, és amikor például szóba került, hogy a fia az egy a Habsburg házzal valamifajta rokonságban álló grófi hölgyet veszel feleségül, akkor kijelentette neki, hogy a gyilkos családjából nem házasodunk. És nem volt hajlandó például kérvényt írni annak érdekében, hogy visszakapja a férjének az elkobzott vagyonát, hanem visszavásárolta. Nagy felismerés volt számomra, hogy az én életem, mintha ilyen közös úton mennénk, csak más síkban, idősíkban, mert neki is pont a magyar agrárium, a vidék, ezek voltak a fontosak. Fontos volt a család, és fontos volt a hit. És megkérdezném, hogy ő mit gondol, vagy milyen tanácsot adna nekem még. Batthyány Ádám példaképe pedig nagyapja, a szegények orvosa, dr. Batthyány Stratmann László herceg, aki a 20. század elején élt és dolgozott. Már akkor szentként tisztelték, végül II. János Pál pápa avatta boldoggá. Elküldtük gazdag embereket máshova, és csak szegény embereket gyógyította, és főzött nekik az utazást, oda és vissza. Volt neki kórháza, először Köpcsénben, és utána Körmenden, tehát nagy kórházat csinált ott, kastély mellett, és volt neki stábja, és az egész család dolgozott. Hát neki volt sok gyerek, 12 gyerek, és a lányok mind dolgozták a kórházban. Arról, hogy miért hozta létre a Magyar Batthyány Alapítványt 2016-ban, azt mondja, példát szeretne mutatni az embereknek. Az volt a célja, hogy a Batthyány örökséget a méltó helyére tegyük, megismertetni, hogy például az 5 abszolút sarokkövet, az a hit, a család, a nemzet, az anyaföld és a közösség. Tehát, hogy ezeket erősítsük. A Magyar Batthyány Alapítvány sikeres és lelkes munkája révén a történelmi tudatot ápoljuk, és ezáltal lehet egy hidat képezni a múlt és a jelen generációk között, tehát ilyen módon a magyarság megtartásában alapvető szerepet játszik. Ez a híd nagyon szép szimbólum, és számomra többféle jelentése is van. Az egyik a férfi és a nő közötti híd. Akkor, amikor a férfi csatáiban a nő is részt vesz, vagy esetleg ő kezdeményez és bátorítja a társát. Talán egy olyan jelkép is megmutatkozik ebben, hogy a múlt és a jelen, tehát az idősebb és a fiatalabb generációk, a történelmi családok és a maiak közötti hidat jelképezi. Ennek érdekében az alapítvány kiadványokat készít, konferenciákat, kulturális rendezvényeket szervez. Batthyány Schmidt-Margit ötletéből pedig már színdarab is készült, Tony címmel, amely gróf Batthyány Lajos és Zichy Antónia levelezéséből született, és sikerrel mutatták be a Gödöllői királyi kastélyban, majd a határon túl Erdélyben is.
Emellett a Magyar Batthyány Alapítvány életre hívta a gróf Batthyány Lajos és a gróf Zichy Antónia díjat, amelyet 2020-ban adnak át először. Olyan Magyarországon vagy a határainkon túlélő, magyar nemzetiségű, magát magyarnak valló és magyarul tudó férfiak és nők kaphatják meg az elismeréseket, akik tudományos, kulturális, társadalmi, gazdasági és vallási területen Magyarország és a magyar nemzet, valamint hazánk nemzetközi elismertségének érdekében kiemelkedő teljesítményt nyújtanak. A gróf Batthyány Lajos és a gróf Zichy Antónia díjat azért hoztuk létre, mert kellenek példaképek. A mai világban, akik itt vannak mellettünk, szeretném őket kiemelni, hogy példamutató a munkásságuk. Az ötlet maga onnan jött, hogy Batthyány Lajos, gróf Batthyány Lajos, Magyarország első miniszterelnöke, ő az életét adta a magyar hazáért, a magyar nemzetért. Mi nem ezt várjuk, hogy valaki az életét adja fel, de igenis az egyéni érdekekről, az egyéni célokról, most idézőjelben teszem az egyéni jólétről, lemondanak ezek az emberek pont azért, hogy a magyar nemzetet azt építsék. Az alapítvány a jelöléseket elbíráló bizottság tagjait azért kérte fel, mert példaértékű életük és munkájuk miatt akár ők maguk is megkaphatnák a díjakat. A döntnökök úgy vélik, nagyon fontos kezdeményezésről van szó, amelynek jelentőségét akkor érthetjük meg, ha tudjuk, mit tettek a magyar nemzetért a díj névadói. A modern polgári Magyarországon igenis van hely egy Batthyány Lajosról elnevezett díjnak, főleg miután egy olyan személyiségről van szó, aki nem csak vallotta azt, hogy a saját útját járja, vagy saját útját járta, ugye Viam meam persecutus sum írt a búcsúlevelében, hanem valóban az szerint is élt, és akár az életét is hajlandó volt feláldozni azokért az eszmékért, amelyeknek a képviseletét fontosnak tartotta a polgári jogegyenlőség, a nemzeti önrendelkezés, a polgári értelemben vett szabadságjogok, a sajtószabadság és a többiek. Az Zichy Antónia díjat ugye azért tartom nagyon fontosnak, mert egyrészt Magyarországon nem nagyon szokás nőkről díjat elnevezni. Tehát ez még mindig sajnos egy ilyen férfiogú társadalom, és kevéssé veszük azt figyelembe, hogy minden sikeres férfi mögött ott volt egy sikeres nő is, és kevés olyan történeti személyiségünk van, mint Zichy Antónia, akire ez ennyire érvényes lenne, hiszen ugye Batthyány Lajos életrajzából tudjuk, hogy a felesége volt az, aki a közéleti szerepvállalás felé terelte, és nem csak a felé terelte, hanem ő maga is partnere és támogatója volt ebben a tekintetben. Ugye egyetlen egy példát érdemes mondani, hogy Petőfi Sándor, aki kimondottan nem szerette az arisztokratákat, ő ugye a Zichy lányokhoz, Antóniához és Karolinához verset írt a reformkorban, ez a Petőfi költészetében is, ahogy tetszik, egy példanélkülálló dolog, ugye ikercsillagoknak nevezte őket. De most már tudom, mi történt. A pered még nem volt befejezve. Tordai Teri, aki a Tony című színdarabban Zichy Antónia grófnőt alakítja, azt mondja, óriási szükségünk van arra a szemléletre, amely a Batthyány családot jellemzi. Csodálatos, hogy a Batthyány családnak, grófi családnak jutott eszébe, hogy meg kell azt köszönni, hogy ezek az emberek milyen csodálatos dolgot találtak ki itt Magyarországon most, ami ráadásul nemzetközileg fontossá vált. És én ezt nagyon-nagyon becsülöm a Batthyány Alapítványban, mert ez a fontos, hogy odafigyelünk arra az emberre, aki jót akar, ereje van és meg is csinálja. Ezt nagyon meg kéne tanulni, hogy nyitott vagyok a világ fele, nyitott vagyok a többi ember fele, és ha jót tudok adni, akkor azt továbbadom, de odafigyelek másikra is, és tanulom, hogy mit lehet a másiktól tanulni. A díj üzenete határokon átível, és ezt az alapítók azért is fontosnak tartják, mert tudják, a magyarságot a diaszpórában megőrizni nagy erőt kíván. Én a Partiumban születtem, egy félnemes és kolák családból származó szülők gyerekeként. Elmondhatom, hogy a Trianon árnyékában nevelkedtem föl, és gyerekkoromban nagyon komoly szülői neveltetésben volt részem, hisz megtanították nekem már kiskorom óta, hogy mit jelent a hitem, a nemzetem, a hazám, a családom, mik a kötelességeim. Életem egyik legmagasztosabb pillanata volt, és óriási meghatottsággal fogadtam el, hogy méltóvá tett a sorsom és a hitem, hogy ebben a tisztségben részesültem, hogy belekerülhessek ebbe a kiválasztó bizottságba. A
lényeg a díj erkölcsi súlyában van, és a jelölésben rejlik, így minden jelölt nyertes lett, attól függetlenül, hogy a díjat csak egyetlen egy ember viszi haza. Aki díjazott lesz, az büszkén mehet tovább az élete útján, mert ezáltal egy kiváltságos emberré vált, a példamutató életével és munkájával, amiért a díjat kiérdemelte. A jelöltek és díjazottak mottója tehát épp úgy lehetne az, ami a Battyányi családé, és amely egyben erkölcsi mérce. Fidelitate et fortitudine, hűséggel és bátorsággal. Bátran teszik azt, amit tesznek, feltétel nélküli szeretettel, odaadással, motiváltsággal, önmagukon túllépve a közösségért, a magyar nemzetért teszik a dolgukat.